Nekem a legnagyobb addikció mindig az, hogyha én lehetőleg egy zenekar közepén állok, és mondjuk várok a belépésemre, vagy hallgatok egy közzenét, és az a rengeteg hangszernek a rezgése belém csapódik. Az endorfin és a dopamin meglétét nagyon jól ki tudják mutatni. Ugye van általában, megjelennek előadai helyzetben jófajta stresszhormonok, amikor azt mondjuk, hogy föl vagyok spannolva, és most már nagyon várom a szereplést, és ugye amikor bekövetkezik egy jófajta teljesítmény, akkor ilyen jutalmazó hormonok jelennek meg. És mi erre vagyunk ráfüggve. A zenélés és az éneklés ez egy kapocs, és akkor is kapocs, hogyha többen éneklünk együtt, és akkor is kapocs, hogyha valaki csak hallgatja, de azt gondolom, hogy az a humán hang, az talán gyorsan utat talál a szívekhez. Szeretném a sportpszichológiának azt a részét adaptálni művészekre, ami már a világban elérhető. Tehát Amerikában, mondjuk például az NBA-ben, a kosárcsapatoknál legalább 20-30 éve létezik a mentális segítség, vagy a tornászoknál. Téthelyzeti teljesítés, az tök mindegy, hogy valaki egy tripla leszúrt Rydberger tudlik a jégen, vagy én kiéneklem az Éjkirálynőbe az 5 magas F-et. Ugyanaz zajlik fiziológiailag. Amikor a zenetanulás van, a nyelvtanulással együtt olyan agyi területeket stimulálnak, ahol a memória fejlődik, ahol a elsajátítási motiváció nagyon fejlődik, tehát mindenféleképpen mindazt, amit valaha a Kodály már ugye 50-60-70 évvel ezelőtt megcsinált Magyarországon, azt most a külföldi iskolákban sikerrel alkalmazzák. Köszöntjük kedves nézőinket és hallgatóinkat itt a Magyar Kodály Társaság podcast adásában. Engem Fülei Balázsnak hívnak, zongorista vagyok, de ebben a szerepben most a Magyar Kodály Társaság társ elnökeként beszélgetek kedves vendégeimmel. A mai napon Kolonics Klára Kossuth-díjas operaénekessel szeretettel köszöntünk itt. Köszönöm szépen. Itt vagyunk a Kodály Műhely barátságos terében együtt, és nagyon örülünk, hogy eljöttél erre a beszélgetésre. Sokat mondják, hogy a zene mennyire stresszoldó, segít a pihenésben, vagy akár egy gyermeknek segíthet a kikapcsolódásban. Na de egy profi muzsikusnak valóban stresszoldó lehet a zene? Hát pont, hogy stresszfokozó, nem? Mind a kettő egyszerre. Tehát én azt gondolom, hogy maga a zenészi teljesítmény, legyen az egy hangszeres, vagy énekes, vagy egy kórusénekes, maga a tevékenység mindenféleképpen stresszoldó, de egy professzionális pályafutás az minél inkább kihegyezettebb, kiélezettebb, annál inkább stresszfokozó. Tehát itt a hatások azok ellentétesek. A kiéleződésben a pénzbeli magasságok, vagy a kamerák száma, vagy az előadásnak a fókusz, mi számít igazán nagy kihívásnak? A téthelyzet, igen. Hogy annak az illetőnek az életében, azon az egy szereplésen mi minden múlik az ő életében. De hányszor éreztél ilyet? Nagyon sokat. Én szabadúszó művész vagyok, nagyjából 30 éve, összesen egy évet töltöttem el biztonságos szerződéses keretek között, és azt éreztem, hogy itthon is és külföldön is a szabadúszó lét, főleg egy nő számára, aki még mondjuk anya is, olyan stresszel jár, ami szinte kezelhetetlen. Ha belegondolok, hogy akkor előadásra, szereplésre te úgy élted meg, hogy ez egy újabb ugrás a következőre, vagy egy újabb lehetőség, vagy tényleg Igen. Voltak régen ezek a kalandorkönyvek, amikor mindig a döntéseid alapján valahova el kellett lapozni, tehát te soha nem tudtad, hogy hova vezet a következő fellépés? Nem. És pontosan ez, tehát tehát mindig is nagyon szerettem énekelni, majd visszatérünk itt a gyerekkorba, hogy beszéljünk erről, de ugye nagyon korán kialakult ez a kötődés, vagy ez az önkifejezés, vagy annak az érzése, hogy a zene mit művel mondjuk a testen belül. Most már ezt ugye, mint képzett sportmentáltréner tudom, de akkor csak azt éreztem, hogy nekem valami nagyon jó érzés, ha énekeltek.
de az soha nem volt meg, kivéve gyerekkorban, amikor tudtam, hogy minden héten mondjuk a Krisztina templomba én leszek a szólista, és eléneklem mikrofonba a graduálét 6 éves koromtól, azt számítottam erre, és akkor föl tudtam készülni. Most pedig úgy van itthon és külföldön, hogy eléneklek egy előadást, mondjuk nagyon-nagyon jól sikerül, nagyon nagy sikerem van, de nem tudom, hogy van-e hozadéka, mert ez nem csak azon múlik, hogy én hogy teljesítek ott, hanem nagyon sok mindennek kell együtt fordulnia, hogy kapjak visszahívást, vagy mondjuk Magyarországon is kapjak következő évados felkérést. És ez sokszor nem is a teljesítményeden múlik. Így van. Így van. A fellépések után mi zajlik le benned? Visszapörgeted magadban? Gondolsz rá, hogy mi hogyan történt? Mint a kamionosoknak van ez a tahográf, azt hiszem úgy hívják, hogy mikor mennyivel ment, vagy igyekszel lapozni egyet? Régen nagyon-nagyon volt, nagyon erősen, tehát utána nehezen aludtam el, egészen pontosan eluralkodott rajtam, és főleg az, hogy mit nem csináltam jól, mit változtassak, mibe lehetne fejlődni, ez egy örök veszőparipám. Most is az, de már nem így csinálom. Tehát most az történik, hogy mondjuk elraktározom a főpróbát, amikor még van lehetőség igazán változtatni, de például az előadásokban igyekszem mi sikerült, mit viszek tovább érzését, és igyekszem lekerekíteni mentálisan is ezeket az eseményeket. Hogyha van olyan dolog, amiben nekem a következő szerepbe fejlődnöm kell, vagy a következő gyakorlások alatt azt magammal viszem, de nem viszem tovább az egészet, hanem ott hagyom, ahol történt. Az örömet, azt igyekszem kivenni belőle, ez a sikerélmény, az éneklés öröme, a társas együttzenélés öröme, és ezt meghagyom ott, ahol ez történt. Könnyű neked, mert azt csinálhatod, amit szeretsz. Ez a mondat ismerős neked? Rengeteget. Én is nagyon sokszor megkaptam, és nagyon foglalkoztat, mert ebben van valamiféle részigazság, igen. Hiszen van egy nagy hajtómotor az emberben, hogy a mániája az, amit csinál, meg minden nap akar jobb lenni, tanulni, újabb művekkel foglalkozni, mert igen. Ez jó dolog. De megkockáztatom, hogy nehezebb, mintha valami olyannal foglalkozna, amit az ember mondjuk gyűlöl, vagy kevésbé kedvel, szebben kifejezve, mert azt szerintem könnyebben le tudja tenni. Mi a véleményed erről? Hát nagyon jól fogalmaztad, ugye azt a szót használtad, hogy mánia. Én azt mondanám kis tudományos nyelvezettel, hogy ez egy addikció. Én teljes mértékig tudom magamról egész gyerekkoromból, hogy mik azok a fizikai érzetek, amik a zenéléshez tapadnak, és nem csak ahhoz, hogy én éneklek, hanem nekem a legnagyobb addikció mindig az, hogyha én lehetőleg egy zenekar közepén állok, és mondjuk várok a belépésemre, vagy hallgatok egy közzenét, és az a rengeteg hangszernek a rezgése belém csapódik. Egyszerűen ezt nem tudom leírni. És hogyha mondjuk én elkezdek énekelni, és jó diszpozícióban vagyok, és nekem valót éneklek, és ez harmóniába olvad, akkor az egészen extatikus, és most már tudom, hogy a testemben, meg az agyamban olyan hormonok termelődnek, olyan anyagok, amik ugyanúgy viselkednek, mint egyfajta drog. Honnan tudod? Mert hál' Istennek ezeket már tudományos kutatásokkal igazolták. Értem. Tehát az endorfin és a dopamin meglétét nagyon jól ki tudják mutatni. Ugye van általában, megjelennek előadai helyzetben jófajta stresszhormonok, amikor azt mondjuk, hogy föl vagyok spannolva, és most már nagyon várom a szereplést, és ugye amikor bekövetkezik egy jófajta teljesítmény, akkor ilyen jutalmazó hormonok jelennek meg. És mi erre vagyunk ráfüggve. Van úgy, hogy magadnak énekelsz? Mosogatsz otthon és dúdolsz? Igen, olyan is van. Tehát én megtanultam jól gyakorolni az évtizedek alatt, tehát azért most már, hogyha egészen őszinte vagyok, mióta tanulok úgy profi módon, tehát nem, hát szóval egész életemben énekeltem, gyerekkoromat is végig énekeltem, de hát akkor ez egy sok-sok évtizedes dolog, és hogy minden helyzetben, tehát volt olyan, hogy erdőbe kirándulás közben, vagy bemegyek egy olyan akusztikai térbe, egy templomba, és megkívánom, hogy énekeljek. Ez nem okvetlenül azért van, mert én annyira szeretem a saját hangomat hallatni, hanem maga az éneklésnek a mechanizmusa, az előállítása okozza ezt az eufóriát. Igen, kifejezetten. És
ugye nem énekesnek készültem, én hangszeres zenésznek készültem, ahol egyébként ez csak korlátozottan volt jelen, és én fuvolista voltam, és nem véletlen, hogy a zenekari játékot vagy a kamarát szerettem a legjobban. Tehát itt is mindig az együttjáték az, hogy belőlem is hang jön, és ezek a hangok által kezdett rezgés visszacsapódik. Az együttrezgésről jut eszembe, hogy a különböző hangszerek ugye más-más módon rezgetik meg az embernek a különböző részecskét. Például egy orgonista sokszor ugye egy elektronikus kábelen kapcsolódik a saját maga hangszerével. Igen. Lehet, hogy lent játszik a templomnak ott a szentélyek körül, és fönt szól a hangszer. Akkor itt vagyunk mi zongoristák, akik ugye én és a hangszer között azért jelentős távolság van, ráadásul a hang nem is arra jön, ahol én ülök, igen, tehát teljesen más, hogy szól a teremben. Egyébként ez egy énekesnél is így van. Tehát igen. Ezt azért is szeretném elmondani, hogy egy énekes akkor énekel mindig magas színvonalon, ha nem a fülére hagyatkozik, hogy mi jön vissza, hanem neki azokat a fizikai érzeteket nagyon kontrollálni kell, mert rossz akusztikai körülményben is ugyanolyan jól kell tudni énekelni, mint egy templomban, ahol ugye természetesen cseng, bong, zeng az egész. Úgy érzem magam, mint hogyha elindultunk volna közösen, és jól lehagytál volna, és így visszaintegetsz, hogy miért nem jössz. Tehát pont ez lett volna a kérdésem, hogy ugye te együtt rezegsz a hangszereddel, te maga vagy a hangszer. Hogyan tudod függetleníteni magad attól, hogy mi zajlik a térben, a valóságban, hiszen hát a kedves hallgatók is érzékelik, ha a saját magunk hangját meghalljuk egy felvételen, sokszor magunkra is ismerünk, hogy hát az nem is én vagyok. El sem tudom képzelni, hogy az éneklésben ez hogy van. Ez egy nagyon hosszú tanulási folyamat, és egyébként tehát vannak olyan énekesek, akik ezt ösztönösen megérzik, úgy vannak beállítva, majdnem azt mondom, hogy például az olasz énekesek, olasz népi énekesek, akik a nyelv által egy nagyon jó diszpozícióban vannak, azok minden körülmények között nagyon jól tudnak teljesíteni. Miért jó énekelni? Vagy miért jó kórusba menni? Vagy miért jó csak úgy dudorászni? Vagy miért jó megtanulni egy népdalt? Ezen még így sose gondolkodtam el. Ugye akkor elkezdeném onnan, hogy velem ez hogy volt, és akkor ha közelebb jutunk hozzá, hogy zenész családból származom, de elég távoli, tehát a nagyapám Barta Dénes zenetörténész professzor, aki a Zeneakadémián a zenetudományi tanszakot alapította, amikor én születtem, ő Amerikában élt tartósan, tehát csak indirekt módon hatott rám. Édesanyámnak gyönyörű hangja volt, de túlénekeltették, tehát én úgy emlékszem, hogy ő nem énekelt nekem otthon. Most idős korában nagyon elmesélte, hogy ő szeretett volna énekes lenni, de annyit szólóztatták fiatalon alsó tagozatba, hogy megsérült a hangszalagja, és évekig hallgatnia kellett. Ja, szóval nem megutálta, hanem egy fiziológus, igen. Uh-huh. És ennek a zenetörténész nagyapámnak az édesanyja pedig képzett operaénekes volt. Nem került a pályára, a politikus felesége volt, de hogy abszolút zenei képzettséggel bírt. És az az első emlékem, hogy szólnak az óvodában az anyukámnak, hogy ez a kislány nagyon tisztán énekel, és hogy kéne zenét tanulnia. És nekem emellett a kedvenc, a rajz és a képzőművészet, az volt a mániám gyerekként. És akkor anyukám mondta, és ott is szóltak, hogy kellene ezzel valamit kezdeni, gondolom. És anyukám azt mondta, hogy ez egy jobb irány, az egy egyszerűbb irány, mert nem kell elvinni külön órára, vagy egy rajzszakkörre be lehet iratni, de én egy meglehetősen öntudatos gyerek voltam, és mivel a szomszédom egy olyan kislány volt, aki egy évvel előttem volt, és a Kosciuszko Tádé utcai általános iskolába járt, és zongorázni tanult, ezért én kierőszakoltam, hogy mehessek oda. És szegény anyukám mondta, hogy jó, mehetek a zenei általánosba, ha fölvesznek, de már hangszert ne tanuljak, mert az már nagyon nehéz, ő egyedül nevelt föl. És azt is kierőszakoltam. Tehát olyan voltam, mint aki nagyon fiatalon, hogyha bekerültem egy olyan közegbe, akkor nagyon gyorsan addiktíve váltam. Bocsánat, hogy ezt a szót használom. Egyszerűen olyan lenyűgöző számomra az, hogy a tudományos bizonyíték mennyire megmutatja, hogy miért törekszünk annyira valami felé. Mert hogy az nekünk jó. Tehát, hogy ennek abszolút fiziológiai oka van, és hogy ez tulajdonképpen nagyon fontos elmagyaráznunk a köznek is, hogy a későbbi tanulásban, a társas kapcsolatokban mi mindenbe segíti a gyereket a zenei közeg.
Mert egyszerűen azonnal egy közösség van, mondjuk mit csinálnak óvodában egy gyerekkel, ugye körjátékok vannak, mondókák vannak, kis egyszerű népdaléneklések vannak, amihez mozgástársul legtöbbször. Tehát ugye táncolnak rá, körben áll egy kislányka, pörögnek, és ugye a mozgás meg a zene együtt, az aztán végképp fölerősíti a zenének a pozitív hatását. De ha jól értem, akkor neked az éneklés, mint minta, az nem volt kifejezetten erősen jelen. Akkor mégis honnan jött ennek a szeretete? Én azt mondom, hogy ebbe kellett lenni egy genetikai indítatásnak. Ugye a dédnagymamám és az anyukám részéről, igen. És egyébként a tágabb családban az unokatestvéreim között az egyiknek egészen különleges althangja volt. Fiatalon, ő aztán gitár szakra ment, tehát, hogy biztos, hogy volt, de azért azt én szeretném leszögezni, hogy nekem nem volt különlegesen jó hangom gyerekként, és egyébként az egész pályám indulásában sokszor az volt, hogy én jobban szerettem énekelni, mint ahogy az éneklés szeretett engem. Tehát nem volt ez egy olyan, hogy felkiáltottak, hogy Úristen, de gyönyörű hangja van ennek a kislánynak. Ennek a kislánynak jó, erős és tiszta hangja van, de nem volt olyan különleges, és elég sok mindenbe, a pályán eltöltött sok évbe került, míg ez meg nem esedett, és lett mondjuk egy érdekes vagy különleges hangszín belőle. Tehát itt a belső indukáció nagyobb volt, és erre nekem van egy teóriám. Én egyedüli gyerek vagyok, és anyukám egyedül nevelt fel, tehát nekem társaság hiányom volt. És nem kapcsolódtam ügyesen társaságba. És mostani megfejtésemmel egy ilyen nem is olyan kisfokú ADHD-m is volt mindig. Tehát van egy olyan idegrendszeri konstrukció, amikor azért valaki nagyon keresi a biztonságot. Ez a fajta zenei közeg, és szerencsére az óvodám is ilyen volt, az általános iskolám meg pláne, és oda került fiatalon a Sapszon Feri rögtön végzés után, tehát létrejöttek olyan mikroközösségek, ahol én azonnal integrálódni tudtam. Tehát azért lettem olyan, mint egy szivacs. Jártam rajzszakkörben is, és nagyon ügyes voltam, de ott egyedül voltam, én is a papír. Igen. És amikor kierőszakoltam, hogy hangszert tanuljak, akkor a Kárász Ilona, a fuvola tanárnőm, ő azonnal kamaráztatott minket. Tehát nekem a zenélési élménye, ez a fiziológiai élmény, amit én elmeséltem neked, hogy bennem keltődik a hang, vagy belém csapódik, az összekapcsolódott azzal, hogy én elfogadtatásra találtam ebben a zenei közegben. Yeah.
Nekem egy nagyon-nagyon hosszú tanulási folyamat volt a saját hangom elfogadása. Évtizedekben mérhető? Igen. Ez a gyerekkorban gyökerezik, és nagyon nehéz leválasztani. Tehát amikor az ember nem fogadja el magát kívülről és belülről, az egy feszültséget teremt az ő személyiségében, és ennek egy olyan jó hozadéka van, hogy ez őt állandóan inspirálja és pannolja, hogy képezze magát. Biztos. Nem... Én egy ilyen vagyok. Igen, te ilyen vagy, tehát de el tudom képzelni, hogy akinek ez egy korlátozó. Vagy korlátozó, igen. Ez a fajta hozzáállás, ami az állandó tökéletességre való törekedés, ami az egész életemet végigkísért, és az egészségemnek nem biztos, hogy mindig jót tett. Ez egy olyan személyiségrész, amit igazából meg lehet magyarázni öröklő tulajdonságokat, de úgy nem lehet annyira körülírni, hogy ez miért van. Én ilyen vagyok. Tehát amikor negatív visszajelzést kaptam a hangomra, mert rengeteget kaptam, tényleg egészen katasztrofálisan. Neves professzorom, pont most a mentál tréneri előadásomban benne van neves közös professzorunknak az egyik mondása, hogy egy Klárika, találjon már ki valamit, miért énekelni akar, át szégyent hoz a családjára, meg ilyenek. De én ebből mindig azt szűrtem le, hogy de én ebből ugrani fogok, de én szeretnék jobb lenni. Én valamit érzek abból, hogy nekem itt dolgom van. Tehát a pályám eleje abból az volt, tehát, hogy mindig le akartak beszélni. Ugye én először fólista voltam, utána karvezetésre jártam, karmester szerettem volna lenni, és sajnos a Zeneakadémia első évében kiderült, hogy azt is pontosan tudom, hogy miért, nekem a jobb agyféltekével problémáim vannak, és nem tudok jól több sávba gondolkodni, tehát a karmesterség apóvó lehetetlen volt, de a karvezetés is. És ott ült mellettem a Maklári Jóska tanárom, zseniális karvezetője, mint a hegyomlás, mint egy nagy medve, és gyakoroltuk az avizót. Tudod, így mindenki, próbálok beinteni, hogy ott megszólaljon valami, és jaj, nem jó, és akkor így lerakta egy ilyen medvetalpnyi keze volt, és megszólalt mondjuk valami csodálatos harmónia valamelyik Kodály darabban. És rájöttem, hogy nem fog menni nekem. De mégis ez a zenészi elhivatottság olyan volt, és akkor megszólalt az isteni hang, hogy hát egész életemben énekeltem, és ezt szerettem a legjobban, menjek-e felé, és egy fantasztikus alap énektanárnőm volt, Schulz Katalin, de mondom, olyan tömény ellenállásba ütköztem, hogy azt el nem tudom mondani. Tehát elképesztő. És látod, mégis megvolt az a belső bizonyosság, hogy nekem ezzel dolgom volt, és ezt le tudtam küzdeni, ezt az akadályt. A professzionális zenészek, beleértve téged és sokunkat, talán egyetértesz vele, azt mondom, hogy szórakoztató iparban dolgozunk. Tehát emberek megveszik a belépőjegyet, beülnek este vagy délután, vagy hétvégén valamikor arra az előadásra. A mű nem biztos, hogy szórakoztató, tehát lehet, hogy egy nehéz, sokat mondó műről van szó, de az emberek legnagyobb része kikapcsolódni szeretne, amikor mondjuk téged meghallgat, vagy egy koncertre beül. A te részed viszont pont a bekapcsolás. Te nem szórakoztatni szeretnél, hanem... Én a katarzisiparban szeretnék. Igen, ezt jól mondod. Tehát szeretnéd őket felemelni, eljutatni valahova, megfogni, megérinteni, közösséget teremteni, gondolom én, átölelni a hangoddal, a cselekménnyel. De használtad-e a zenét bármikor életedben más funkcióra? Tehát éltél-e a zene lehetőségeivel, amikor egy családtagod, egy barátod nem jól volt, beteg volt, rossz kedve volt. Használtad-e a kereteken kívül a zenét, az éneklést? Abszolút. Leginkább a gyerekekkel, tehát akkor, amikor nagyon fiatalon, még zeneakadémista koromban szültem a gyerekemet, és rengeteget énekeltem neki. De a legmegindítóbb talán az, hogy az édesapámat végigkísértem a leépülésén és a haldoklásán is, tehát ott voltam vele, és nem a haldoklása alatt, de volt olyan, amikor a kórházban volt, és külön szobában volt, hogy dudoltam neki, és csak simogattam a homlokát. Suttogtam is a fülébe olyan képeket, amik szép emlékeket kelthetnek benne, és... Hogyan reagált? Nagyon megnyugodva. A zenélés és az éneklés ez egy kapocs, és akkor is kapocs, hogyha
többen éneklünk együtt, és akkor is kapocs, hogyha valaki csak hallgatja, de azt gondolom, hogy az a humán hang, az talán gyorsan utat talál a szívekhez, nem is annyira az elméhez, mint a szívekhez. És amikor az előbb említetted, hogy én a katarzisiparba szeretnék részt venni, hogy én arra vagyok a legbüszkébb az egész pályámon, és nem tudom, hogy meddig fog tartani a pályám. Hogy kifejezetten olyan művésznek tartanak számon, aki eléri a szívet, a hallgatóság szívét. Tehát azt gondolom, hogy ez a legtöbb, tehát nem is a Mérics Kérés, hogy ő énekelte a legmagasabb hangot, a legtovább énekelt, legtovább tartotta, legvirtuózabb, hanem ez a szívben való lenyomathagyás. Ha nem ez lettem volna, akkor valószínűleg emberileg máshova jutottam volna. Tehát, hogy engem azt gondolom így visszanézve, hogy nagyon megsegített sok szempontból az önismereti vagy a személyiségfejlődési úton, hogy ezt a pályát választottam, vagy a pálya választott engem.
a személyiségednek mely részét fejlesztette úgy a zene, amiért visszagondolva nagyon hálás vagy, és nagy szöget fordított rajtad? Én az empátiát és a másik felé fordulást. Pedig azt gondolná az ember, hogy egy szólista pont, hogy az összes nyilvesszőt, vagy az ilyen mutató ujjat maga felé fordítja, hogy én, tehát nekem kell most jól lennem, hagyjatok békén, este előadásom van, az én hangomra azonnal csukjátok be az ablakot, a páratartalom megfelelő, tehát, hogy minden rólam szól, és te pont azt mondod, hogy téged ez ezzel ellenkezőleg a másik felé fordított. Igen, tehát én biztos ebből a gyerekkori egykezségből, magányosságból vezettem le, hogy ugye az egy nagyon önző utat is engedhetett volna a személyiségnek. És hogy nagyon igyekszem, és ez hál' Istennek ösztönösen megy a pályám ebbe a szakaszába, hogy a mások felé fordulást, vagy főleg a fiatalok felé fordulást természetesen jöjjön. Tehát, hogy úgy veszek részt ebbe az énekesi evolúcióba, nem tudom megmondani, hogy hol volt a pályacsúcsom, vagy ez is egy pályacsúcs, de hát ugye 56 éves vagyok, tehát ez nem fog a végtelenségig tartani, és egyébként a színházi gondolkodás az tesz is arról, hogy mondjuk 60 éves nők ne ugráljanak a színpadon. Azért ez... De hát ez ilyen, ez ilyen, de ettől függetlenül még ugrálhatnak. Igen. A fiatalság örök. Fiatalság örök, de hogy engem nem félelemmel tölt el ez a stádium, hanem nagyon megérzem annak a lehetőségét, hogy segítsek másokat szakmán belül, énekes-zenészt, és nem véletlen, hogy B-tervnek ösztönösen ezt a sportmentál tréninget választottam, mert azt éreztem, hogy az a segítség, amit esetleg én nem kaptam meg, és magamnak kellett valahogy megtalálni, vagy még most is megtalálás alatt van, akkor milyen jó lenne, hogyha ezt az egész szakmánkban általánossá tehetnénk, és hogy a következőknek sokkal könnyebb lenne, és megértenénk, hogy mi miért zajlik. Ez az attitűd, ezt én a zenei pályának tudom be. És mik a terveid ezzel kapcsolatban? Az alapvető tervem az, hogy szeretném a sportpszichológiának azt a részét adaptálni művészekre, ami már a világban elérhető. Tehát Amerikában, mondjuk például az NBA-ben, a kosár csapatoknál legalább 20-30 éve létezik a mentális segítség, vagy a tornászoknál, ahol nagyon kitett technikai dolog zajlik, és ahol nagyon sok pénz forog. Ugye természetesen mindig azok kapják meg a sok segítséget, ahol nagyon sok pénz a tét. És aztán később mindenféle műfaj elkezdte ezt kapirgálni, hogy olyan alapvető, a teljesítménnyel összefüggő mentális dolgok, fiziológiai dolgok vannak itten kibontva, amik nekik is jó, hiszen a téthelyzeti teljesítés az tök mindegy, hogy valaki egy tripla leszúrt Rydberger tudlik a jégen, vagy én kiéneklem az Éjkirálynőbe az 5 magas F-et. Ugyanaz zajlik fiziológiailag. Minden egyes momentuma teljesen ugyanaz. Vagy amikor te mondjuk egy haláltáncot játszol el zongorán, ahol egyébként egy olyan automatizmus működik, amiben te nem tudsz tudatosan belenyúlni már akkor, amikor játszol, mert akkor ugye megakad, tehát ugye hinned kell magadban, hogy az automatizmus tökéletesen végig fog menni. Ez messzire vezet. Igen, rájöttem a későbbi professzorom előadásából, hogy én ezt kerestem. Én azt a fajta kontrollt keresem az éneklésemre, amit még eddig nem találtam meg. Mert ez az utolsó dolog, hogy azt a jó színvonalat, amit esetleg otthon gyakorláskor tudok, nagyon magas színvonalat, azt téthelyzetben is tudjam nyújtani. Egy amerikai egyetemen tanítottam, és ott toporogtam a tanteremben, mielőtt belöktek a színpadra, egy ilyen kurzust tartottam, és volt ott egy kitűző. Az volt ráírva, hogy otthon még ment. Ez az. Pontosan ez. Mi a különbség otthon, és mi a különbség a színpadon? Mi zajlik le az agyunkban, ami megakadályozza, hogy úgy vagy még jobban teljesítsünk. És nekem az volt a nagyon nagy jelző, hogy nekem voltak a fuvolista periódusaimban olyanok, amikor sokkal jobban tudtam teljesíteni a valós tudásomnál. Egy országos kamarazenekari versenyt megnyertünk, gitár-fuvola duóval, a gyerekkori barátnőmmel, és amikor elmentem a felvételi előkészítőre, Kovács Imre bácsihoz, akkor azt mondta, hogy én azt hittem, hogy maga 100-szor jobban tud technikailag teljesíteni, olyan magas szintű volt. És nekem ez most esett vissza, hogy
Ha én ezt valaha tudtam, akkor ezt éneklésben miért nem tudom? Persze most már tudom, hogy más az érzelmi helyzet, de akkor azt gondoltam, hogy hát akkor ez itten egy beállítódás kérdése, nem egy alkati adottság. És hogy visszatérjek a kérdésedre, én egy olyan klinikát, ez lehet virtuális klinika, vagy egyszerűen egy épületkomplexum, ahol egy adott művész mindent megkap ahhoz, hogy a teljesítménye a létező legjobb legyen, hogy a motivációja a létező legjobb legyen, hogy ne küzdjön kiégéssel, hogy ne legyenek olyan szomatikus és fizikai tünetei, amitől ő szenved, amit ezek a mentális problémák okoznak. Te ezeket átélted, vagy részben átélted? Igen, átéltem. Igen, szinte Tudod, miről minden, van szó? pontosan. Tehát azért vagyok egy szerencsés helyzetben, mert én vagyok a kapu. Amerikában vagy Új-Zélandon, ahol ennek azért van tudományos háttere, olyan pszichológusok foglalkoznak, vagy pszichiáterek ebben, akik tanultak zenét. De én sokkal szerencsésebb vagyok, hiszen én a legmagasabb szintig űzöm az előadóművészetet, és úgy tanulom hozzá a pszichológiát. Nyilván sajnos már nincs arra időm, hogy az összes tanulmányt megszerezzem, tehát bizonyos dolgok előttem terápiásan zárva vannak, de azért vannak olyan munkatársaim, akiknek viszont olyan pszichológia alap tudásuk van, hogy ezt tudományos szintre hozzuk. Tehát én nem szeretnék egy vajákoló valaki lenni, aki azt mondom egy művésznek, hogy csinálok neked egy szuper relaxot, és akkor majd ellazulsz, és jobban teljesítesz. Nem, én meg tudom felméréskor mondani, hogy neked mik azok a paramétereid, amin hogyha változtatunk, akkor te sokkal jobb leszel. Igen. És a legfontosabb, jobban fogod érezni magad. Ez a célom. Én azt kívánom, hogy te is jól érezd ebben magad, legyél ebben sikeres, tehát amit megálmodtál, az teljesüljön, és hogy jól tudjatok együttműködni ezen a klinikán, nevezhetjük így. Igen. De zárásként kérlek, engedd meg, Klári, hogy megfordítsam a gondolatodat. Ugye mi most idáig arról beszéltünk, hogy a professzionális zenész, a pszichológia, vagy az egyéb, nevezzük így, odafigyelés szolgáltatások segítségével hogyan adhat ki egy még jobb teljesítményt a professzionális művészetben, előadó művészetben. Ha ezt megfordítom, maga a zenélés, a muzsikálás, az éneklés, a hangszeres játék, szerinted segíthet-e másban? Tehát tegyük föl, hogy valaki gátlásos, nehezen tud kiállni, elmondani valamit. Ha valaki hangszert fog a kezébe, vagy énekkarba kezd járni, van ennek bármi rá hatása? Van ennek egyenes következménye? Felhasználható a muzsikálás arra, hogy nyitottabbá, rugalmasabbá, esetleg empatikusabbá váljon az ember? Fantasztikus jó a felvetésed, és két hivatkozási alapot szeretnék. Engem az zavart, az fogott meg, amit most a felkonfként mondtál, hogy ha valakinek van valami önbizalmi problémája, vagy valami handicapje. Az Őze Lajos színészről ugye tudtuk, hogy nemzetünk nagy ikonja, rettenetesen erősen dadogott. És úgy tanult meg a dadogását leküzdeni, hogy egyfajta énekelve beszélést az egyik tanára, ugye rettenetesen halálba cikizték a társaidat, a vidéken, azt hiszem Szentesen járt, ott nagyon kegyetlenül kiközösítették, aki ilyen handicappel bírt. És maga a kúra, maga az ének beszéd volt. Ugye ezt a Király beszéde című filmben is láttuk. Igen. Aztán a Kepes Andrásnak volt egy műsora, ahol az Üze Áronnal, meg több mindenkivel beszélt, hogy lehet ezen órá lenni. És ugye ebből vezetném azt le, hogy az éneklés egy olyan fiziológiai leképzése ezeknek a problémáknak, ahol bizonyos dolgok megoldhatóak. Bizonyos handicapek leküzdhetőek. Hogyha egy olyan közösségbe kerül az a gyerek, akinek nincs elég önbizalma, és ott van egy nagyon jó pedagógus, akkor önbizalomra tehet szert, amit később az élet minden területén alkalmazhat. És hogy visszatérjek a magyar módszereknek a fantasztikumára, hogy szerintem ugye a forrai módszer, vagy a Kokas Klára módszer, ami óvodáskorban kialakított egy mozgással és zenéléssel egybekötött fejlesztést. Aztán ott van a Kodály módszer, amiben én felnőttem, remélem még te is abban nőttél fel. Kodály rájött ahhoz, hogy a zene
elválaszthatatlan a mozgástól, és hogy mik azok a mozgásmódszerek, amik pozitívan hatnak vissza a zenei teljesítményre, a zenetanulásra. Ő annyira zseniálisan érzékelte azt, hogy itt nem csak arról van szó, hogy zenészeket képzünk, hanem egyszerűen olyan embereket képzünk, akik testileg, lelkileg, agyilag sokkal nyitottabbá válnak, és egyszerűen sokkal gyorsabban tanulnak meg mondjuk közismereti tárgyakat. Azt szeretném kérdezni, meg tudod-e erősíteni azt, hogy tényleg tapasztalatod van erről, hogy ez működik, hogy a zenélés ilyen szempontból fejlesztő hatású? Igen. A saját példámat azért szeretném kiemelni, mert ugye rögtön az általános iskolában, a Kossziban olyan mértékű, intenzív művészeti fejlesztés, itt nem csak a zenére, ott a képzőművészet is nagyon erős volt, sajnos a mozgás nem volt annyira, ezek elválaszthatatlanok. Tehát az, hogyha valaki csak ül és nem mozog, akkor az agya se fog úgy fejlődni, tehát itt a tánc, vagy az egyéb nagyon maga, néptánc is elegendő, az már elég ahhoz. Itt a közismeret hátrányára történt. Az általános iskolámban az alsó tagozatos képzésen nagyon eluralkodott a művészeti oktatás. És mégis, amikor a 8. végén kijöttünk, akkor nagyon-nagyon jó bemelettel, nagyon magas színvonalú gimnáziumba kerültünk be. Míg a párhuzamos osztályban, ahol ez nem folyt, ott nem volt olyan általános, magas a bekerülés. Ezt nem tudom tudományosan alátámasztani, Értem. De nem veszítettünk azzal, hogy az első 4 évben nagyon intenzív volt a művészeti oktatás, úgy en bloc. És a beszélgetésünk miatt átnéztem, hogy milyen tudományos kísérletek folytak Európában vagy a nagyvilágban, Amerikában is vannak ilyen módszerek, hogy kifejezetten a 10 éves korig a nyelvtanulás, a művészeti oktatás, ebben a zene, a mozgás és a vizuális művészetek is benne vannak, hogyha ezek dominálnak, és nem csak a készségtantárgyakat tanulják meg, tehát írni, olvasni, akkor felső tagozatban sokkal magasabb szintre jutnak, mint amikor ugye általánosan az általános iskolákban 1-től 4-ig megtanulják ugyanazt, vagy 5-től 8-ig még egyszer megtanulják kibontva, és egyébként gimnáziumban meg még egyszer. Abszolút elegendő egyszer. És aztán az egészből semmit sem nem. emlékeznek. Így van. Igen. És akkor ugye utána néztem még annak is, hogy amikor a zenetanulás van, a nyelvtanulással együtt olyan agyi területeket stimulálnak, ahol a memória fejlődik, ahol a elsajátítási motiváció nagyon fejlődik, tehát mindenféleképpen mindazt, amit valaha a Kodály már ugye 50-60-70 évvel ezelőtt megcsinált Magyarországon, azt most a külföldi iskolákban sikerrel alkalmazzák. Igen. És hogy olyan fantasztikus lenne, hogyha mondom ezt a Kokas, vagy Forrai módszert, Kodály módszert, Kovács módszert, ami a miénk. Ne csak beszéljünk róla, hanem csináljuk. Alkalmazzuk. Igen. És hogy elhiggyük. Mert én nekem az az érzésem, hogy nem hiszik el, hogy ez így működik. Pedig ez számtalan olyan ember, aki ezen végigment és megnézik a pályáját, egyébként zenészek körül meg lehetne nézni, ez egy tudományos mérés. Vagy például, aki ilyen helyről jön, milyen, lehet, hogy ő bankár lett, vagy tanár lett, vagy orvos lesz, milyen teljesítményt nyújtott. Elemezzük ki, nézzük meg, és akkor ott a bizonyíték. Mert és akkor, fontos. Mert fontos, mert segítség lenne egy olyan világban, ahol egyébként csak is kizárólag a teljesítmény alapú dolgokat vesszük komolyan. Klári, nagyon-nagyon köszönjük, hogy eljöttél ide az adásba, és hogy ilyen jót beszélgethettünk, és zárásként kérlek engedd meg, hogy megkérdezzem, hogy van a te csodálatos pályád, van az éneklésed, van most már ez a sportmentál trénerség, sok minden együtt. Mi tesz igazán boldoggá ebben az egészben? Segítek, mondok példákat, a színpadon levés, a hangoddal való foglalatoskodás, mondjuk az előadás utáni 1-2 perc. Szóval mi az, amikor azt érzed, hogy megszűnik tér és idő? Nem ketyeg az óra, nem számít, hogy lent vagy, fönt vagy, szóval egyszerűen így kicsattansz. Hát nagyon személyeset fogok mondani, ugye nem titok, hogy az elmúlt fél évben egy nagyon súlyos betegségen estem át, és tulajdonképpen mostanában derült ki, hogy nagyon jó kilátásaim vannak hosszú távon is. És engem ezt az érzés akkor jön elő, amikor
elönt az életöröm, hogy élhetek. És hogy tervezhetek. És mindegy, hogy a színpadon tervezem, vagy a segítő munkába tervezem, vagy a saját kertemmel, amit építettem, abba tervezem. Egyáltalán maga az életnek a lehetősége tölt el ilyen örömmel. Köszönjük, hogy itt voltál velünk. Köszönöm szépen. Kedves nézőinktől pedig kérjük, hogy figyeljék a Magyar Kodály Társaság programjait, a honlapunkon minden frissen megtalálható, és találkozunk a legközelebbi adásban is. Viszontlátásra!